Mi szél hozott, kis futár? Virág meg azt mondta, nem szél hozott, napsugár. Kedves gazdát, ki lehet? Fűnevelő, ki kelet? Mi a jó hír, aranyom? Sárgulhat a kalapom. Örült Sándor bácsi, jó a hír, jó a hír. Isten hozott, gólya hír. Így beszélgettek Sándor bácsi, meg az apró kis gólyahírvirág, persze a többi gólyahírvirág is felütötte a fejét az énekszóra a fű közül, hogy mi van? Mi van? Csak úgy sárgálott a rét, Sándor bácsi meg ment és kérdezgette őket egyiket a másik után. Mi szél hozott, kis futár? Nem szél hozott, napsugár? Kedves gazdád, ki lehet? Fűnevelő, ki kelet? Mi a jó hír, aranyom? Sárgulhat a kalapom. Jó a hír, jó a hír, Isten hozott gólya hír. Persze szépen sütött a napot a rétem, melegük volt a gólya hír virágoknak. Szeretnétek, hogyha nektek is melegetek lenne? Akkor ti lesztek most a gólya hír virágok, én meg majd Sarkadi Sándor bácsi leszek, mondjuk a költő, és kérdezgetlek titeket. Mi szél hozott, kis futár? Kedves gazdád, ki lehet? Mi a jó hír, aranyom? Jó a hír, jó a hír, Isten hozott gólya hír, és együtt örültek. Jó a hír, jó a hír, Isten hozott gólya hír. És Sándor bácsi annyira örült, hogy a gólya hírvirágok ilyen szépen énekelnek, hogy idős ember létére egyszer csak bluesban kezdett énekelni. A virágok meg ugyanúgy válaszoltak. Mi szél hozott, kis futár? Ti jöttek. Nem szél hozott, napsugár. Kedves gazdát, ki lehet? Oh! És fűnevelő, ki kellen valahol? Én a neheze segítek. Sárgulhat a kalapom. Jó a hír, jó a hír, Isten hozott gólya hír. És együtt örültek.